Köszöntöm Önöket! Mai adásunkban a korabeli sztárokról, azaz a Rödút és Vigadó épületében fellépő világhírű zeneszerzőkről fogok elmesélni egy-egy érdekes történetet. 1833-ban, nem sokkal a Rödút megnyitása után az első itt fellépő világhírű művész, idősebb Johann Strauss osztrák zeneszerző, aki teljes zenekarával utazott Pestre, nem is akárhogy. Maga Strauss, a bécsi keringő atya, üveghintón érkezett ünnepélyes bevonulással. Őt követte 31 muzsikustársa 4 fogatú kocsikon. Összesen 3 hangversenyt adtak zenekarával a Rödútban. Liszt Ferenc 1839 szenteste lépte át először a Rödút küszöbét, majd 3 nappal később jótékonysági koncertet adott az 1838-as árvízkárosultak javára. A művész egy formabontó berendezéssel készült a jeles eseményre. A korabeli lapok részletesen beszámolnak arról, hogy a nagyterem közepére egy emelvényt helyeztek el, melyre 2 zongorát tettek egymás mellé. Liszt Ferenc felváltva játszott a 2 hangszeren, így a terem minden részéből jól láthatta és hallhatta őt a közönség. A budapesti hangversenyélet történetében meghatározó esemény a Vigadó 1865-ös megnyitása, ugyanis ez volt a főváros első koncert- és bálterme. Az épület ettől kezdve helyet biztosított az ország első hivatásos, rendszeres koncerttevékenységet folytató együttesének, az Erkel Ferenc vezetésével alakult Filharmoniai Társaság zenekarának. Első hangversenyükön Beethoven 9. szimfóniáját adták elő, melyet első ízben hallhatott a budapesti közönség. A hatalmas sikerre való tekintettel a koncertet egy hónappal később megismételték, és Erkel Ferenc karnagyot emlékül egy díszes ezüstkarmesteri pálcával ajándékozták meg. 1875 tavaszán nem kisebb szenzációra készültek a Vigadóban, mint Liszt Ferenc és veje Richard Wagner közös hangversenyére. A koncertből származó bevételek egy részét, melyet összesen 9000 forintra becsültek, a Bayreuthi Színház javára gyűjtötték. Budapest ezzel a nem kis összeggel járult hozzá Wagner színházának megépítéséhez. A koncertet övező hatalmas érdeklődés miatt, elrejtve a kíváncsiskodók elől, az összpróba zárt ajtók mögött zajlott. Wagner a díszterem kulcsait zsebre dugta, míg a próba véget nem ért. 1879 és 1892 között több alkalommal adott koncertet a Vigadóban Johannes Brahms, német zeneszerző. Az akkori magyar zenei élethez közeli kapcsolatok fűzték a művészt. Magyaros dallamokat jegyzett fel, amelyeket számos művében feldolgozott. Az egyik legemlékezetesebb koncertje a Vigadóban a második B-dur zongoraversenyének ősbemutatója volt, amely a magyar filharmonikusok előadásában csendült fel. Claude Debussy, francia zeneszerző 1910 telén adta a Vigadóban egyetlen budapesti hangversenyét. Az esemény egyik fő számaként a Waldbauer Kerpely vonós 4-es remekelt Debussy egyetlen G-moll kvartettjével. Azt írja a mester: ide kellett kerülnie az európai világ szélére, hogy végre egyszer úgy hallja azt a féltett és kényes művét, ahogyan elképzelte. Később a Vigadó adott otthont az 1923-as jubileumi Pest, Buda és Óbuda egyesítése alkalmából megtartott koncertnek, amelyen Kodály Zoltán, Bartók Béla és Dohnányi Ernő ez alkalomra komponált ünnepi művei hangzottak el, a Filharmoniai Társaság tolmácsolásában Dohnányi Ernő vezényletével. Itt hangzott el első alkalommal Kodály Zoltán Psalmus Hungaricus című műve, amely rövid időn belül világhírű ismertséget hozott a művésznek. Végezetül hallgassák meg mai adásunk kvízkérdését. Az alábbi zeneszerzők közül melyik művész nem lépett fel a Vigadóban? A. Richard Wagner, B. Johannes Brahms, vagy C. Giuseppe Verdi? A helyes megfejtés betűjelét kérjük küldjék be a közönségszolgálat@vigadó.hu e-mail címre. A helyes megfejtés beküldők között éves kiállításbérletet sorsolunk ki.
További érdekességekkel várjuk Önöket következő adásunkban is. Viszontlátásra!